történt, hogy egy ilyen csere üzlet kapcsán visszakerült hozzám egy 034 AV Electronic, amit annak idején a Szabados Peti által forgalmazott cuccokból újítottam fel, ugye alias Péter láncfűrész. Úgyhogy most az fog történni, hogy mivel utángyártott alkatrészek kerültek bele, nyilván, tehát tank, dugó, meg még nem tudom, berántó talán, meg ilyen apróbb dolgok, hogy azt fogjuk kideríteni, vagy azt szeretném kideríteni, hogy ez ahogy visszaérkezett hozzám, ez még se tankolva, semmi nem lett, tehát csak kivettem a dobozból. Ugye most jutott rá időm, most már lassan egy hete itt henterek. Most van rá időm, hogy egy kicsit így körbe nézegessem. Aki volt, az elmondása szerint azért, ha nem is napi szinten, de azért adott neki, tehát használta. Itt kíváncsi leszek majd a dugó állapotára, meg úgy mindenre, ami belül van. Úgyhogy annyi, hogy mindjárt megitatjuk a paripát, és akkor kiderítjük, hogy egyáltalán hajlandó-e elindulni. Bár én videót láttam egyébként az elküldés előtt róla, nyilván. Ott egész szép hangja volt, de majd most kiderül. Folyni sem folyik azóta. Úgyhogy a tankról mindjárt el lehet mondani, hogy egész jó minőségű a dolog. Kicsit beködöltem, remélem azért még látszódik, még egész jó kép. Na, szóval indul, működik, úgy tűnik a dolog, úgyhogy akkor dobjuk szét a paripát. Ezt rendesen ráhúzta, akár ki is volt. Bakker. Szóval azt leszögezhetjük, hogy a hangja azért még mindig jó. Még erő is van benne bőségesen. Így közel egy év után. Tankszellőző szintén nem folyik. Tulajdonképpen minden működik rajta ugyanúgy, mint ahogy tőlem elkerült.
speciális segédeszközt alkalmazunk. Így. Nem szeretnél kiakadni. Deknit azt már lefestette a srác, ahogy látom. És kapott új támaszokat. A kuplung ugyanaz. Egy kuplung tűgörgő csere az mindenféleképpen kijár neki, az biztos. Fogó is újszerű. Nem tudom, mennyire látszik vagy sem. Valahogy megpróbáljuk megjeleníteni. De nagyon szép állapotú még a dugattyú is, dacára, hogy után gyártott. Gondolom megkapta a megfelelő törődést, kenés, stb. De mindjárt kiderítjük pontosan. Teljes életnagyságám, hogy néz ki a dolog. Igen, ezt erre érdemes figyelni, ha már ilyen félig meddig szerelgetős, inkább bontós videó, hogy ezt ne a hengerrel együtt építek ki, hanem ha van egy kis csőrös fogó, azt érdemes egy kicsit így aláfogni. Persze nyilván a belseje az teljesen, meg a külseje is azért ilyen simás, nem annyira nagyon recés érdes, és érdemes ezt a hengerrel együtt kitolni. Kis lerakódás, a szokásos lerakódás a tetején, de amúgy nem tudom mennyire látszik, vagy mennyire sem. Reméljük, hogy igen. Kötelező egy év kopásán kívül teljesen szép állapotban van, és azért látszik, hogy bőven lett használva. Úgyhogy ennyi. Köszönöm a figyelmet, szevasztok! Az elmúlt 15 percben sikerült újra működőképessé összeraknom a 034-est, úgyhogy továbbra is úgy tűnik, hogy szépen működik.
Szevasztok!